Stars videóm. Bocsi ezért. Román. Ja, nem nektek mondtam. Srácok, jaj! Nem sebződtem. Mindig. Grim kivált. Ne, srácok! Jaj, meghalok, srácok! Miért nem Srácok, ötöd srácok. meg? Hát nem tudom, meghaltam, na. Emberi dolog. Hát amúgy szar ez a film eddig. Szerintem Mortis is. ez nem nagyon csinál semmit. Ó, én Daryl maradtam. marad. Hát ezt nem hiszem el. Ne, de De mit csináltál? hárman rám, Bro, mit csináltál? de ennek cirőbetű se neve, az most te vagy. Ja, de az, bocsánat, az itt tök jó haverom. Ez az egyik akkom ember. Ez az egyik akkom, a csak. haveromtól. Loptam. Nem voltam esküszöm, nem voltam. Jaj, Csak jaj, csókoltam. ez az ugyanezt a hülye. Bedző, beállítás, nem akarsz ide. Várj, szedd. Mekkora a halál. Mindjárt meghal a gyermek, csak jöjjenek ránk. Várjál, megpróbál. Nem nagyon tudok innen falkolni. Aha, jönnek rám. Próbálnak engem nagyon is ölni. Én most nem tudok hozzá menni segíteni. Nem baj, Jaj, mindegy. nem. Fiú Pipert elrakott távolra, az csókolom. Utána annál jó lesz. Ne. Pedig jó vagy, jó! Jó! GG. Bro, már milyen kicsi volt a lyuk, beszűkült a lyuk. Nem. Ugye? Szerintem is. Te tudsz olyat, hogy beszűkül a lyuk? Én? Jaj, de megsebzett. Eltel és halok. Az baj volt, mert szuperezett. Csillag! Mennyire béna vagyok, Istenem! Haver, segítsél már te! Menj, de ellőnek távolra, azt most még játszok PC-n, azt még így szarbok. Mi, bro, de lehet? Tényleg? Azt Aha. nem is tudtam. Hát elég, nekem nem jön be, de megpróbálok, várjál. Alkotok a Jó, ügyes. Itt van az alkot. Na, most rájuk kell ugrani. Na, mi ez a pálcél? De hogy lehet hátradni? Jó, szedjük, nagyon szedjük, de... Ezt nem hiszem el. Pedig majdnem meghalt, hogyha nincsen hypercharge, hal is. Istenem! Most mindjárt meg le leszek rank 1-re Edgarral. Mennyi XP-t kaptam, 500 eddig az. Na, random stardrop. Nagyon örülök neki. Nem áll. Pont 1600 van. Ja, nem, 1603 csak. Mit simogatsz? Akkor most, hogy ilyen szarok voltunk, menjünk egy emzel. Mi ez
Dobsz egybeesés, hogy egybe dob minket? Ez tök komoly. Nekem tetszik. Ó, box PvP. Megfullogatlak. Srácok, még ott is szavok. Szóval alkotni valami. Oly, hogy megölted, pró vagy. Samuel. Where are you driving, Manuel? Where are you driving, Manuel? It's not Manuel, it's Emmanuel. Where are you driving, Manuel? Where are you driving, Manuel? Where are you driving, De Manuel? az hogy lehet, hogy kétszer egymást úgy It's not Manuel. különböző It's Emmanuel. és egy körbe dob. Hát én se értem mámaik fiatalságot. Fiatalság, bolondság. Ennyi kell csak. Majdnem megöltem Viktort. Én vagyok egyedül. Ez baj. Viktor! Halál! Viktor! 65 HP-je volt Viktornak. És megölt. Hát azt nem hiszem el, srácok. I am so real mad. A csávó az laggolt, vagy nem tudom, szaranak voltam, de nem. Opa! Kidodzsoltam spike-okat. Új, nagyon laggolok. Jaj. Jó, az halt. Ó, megölték a hovert. Sorry. Szerkeztem. Ne, hülye cigány. De miért nem megy rá ez a szarpiper? De alig volt HP. Jó. Az simán letúrja azt a spike-ot. Hülye. Dodge-old a spike-okat. Dodge-old a spike-nak a spike-jait. De nem maradj kinn a füstbe. Marad a viharba. Mi van? Ez még mindig füst. Ne. Most menj! Most menj! Ultit várja. Azt kéne megvárni. Jó, de mi elnyomta volna az ultját, akkor ment volna. Hát, gyerekek. De kaptam underdogot és 0 kupát veszítettem. I'm only here for the trophies. Bocsi srácok, nem azt akartam. Kivel menjek? Szavazzatok a chatre, akkor Piper. Köszönöm szavazást. Na bro, megint ülőnek, nézzük egy meccsbe dob el. Ekkora szerencsém lesz. Megint egy meccsbe dobott. Broszking Fortnite-ba meg mi lép. Amúgy igen, mi egyszerre srácok Brawl Stars-ozunk, meg Fortnite-ozunk, mind a ketten nyomjuk a Fortit, meg a Brawl Stars-t is. Nem, a Fortnite. Kussoljál! Jó, úszkódő szán. No sun! A csávónak nincsen beírva a KDS kód. Sun! Hülye, beírom neki, hogy Fortnite. Nem is hiszem el. Meg téged írlak be. Csak nem mindegy, hogy hova. Mi van? De miért nem? Found. De miért nem? Jó srácok, a FIFA, mint a Fortnite, az a fos, ez picit uncsi már. Kiszabadítom a Most, hogy srácot. így Csíkízel a lábam, mert annyira imádlak. Ez mi ez a zene? Ez egy szar zene nagyon. Amúgy, hogyha az a csicska szar most kimaradt volna a viharba, akkor simán meghal. Nem tudom, kivel vagyok, de éppen, hogy éppen Veled? Velem vagy. Hoppá, milyen snipe volt, láttátok srácok? El se lőttem, de láttátok? Mortis is here. Hogy elkezdem a számba Mortis?
Ja, ilyenkor ne kérdezzétek amúgy srácok, hogy mi a bajom. Hogy gyetápos. Kussoljál. Az mondja magára. Hiba történt, próbálja meg újból, ha megint ez történik, látogassa, nem? Az Xbox Xbox. per error Új, mekkorát lőttem el. De miért állam? Miért? Új, miért dodge-oltam. Új, Írjátok meg kommentbe, mert egy Fortnite-on írva. semmelyik. Szerintem a Fortnite, vagy FIFA. Szerintem is. Fortnite az a... FIFA az a best. Megnyertük, srácok. Ja, hogyha cringe a videó, akkor bocs. Csak kicsit álmos vagyok, aztán azért cringe. Hát már egy óra, másóta. No, kettősztel drop. Szuper rare, gyerekek, mit nyitok? Semmit. 50 olyan szart. 10 gram? Figyelj, már van 12 gemem. Rare. Ezt nem hiszem el, srácok. Bocsánat. Csak torkomon akadt valami. Le is köptem, bocs. Csávó leköpte a kijelzőt. És megmutatjuk a best izét. Klubot? Fúriak. Csatlakozzatok. Ez a mi klubunk. Ez az én klubom, ezt én csináltam. Azért open még. Most figyeljetek, becsatlakozok egyből a 13 000 kupa. És ellívanom ezt a fost. És Igen, tényleg rákeresek, hogy súrjak. És most a iskolás klubba fogok belépni. Enyémbe is nyugodtan beléphettek, hogyha mencibbek akartok lenni. FIFA 21. Nem a klub az fullon van, gyerekek. Várj. Pedig itt a haverom. Itt ez vagyok én, srácok. Jelöljetek be, mert visszajelölök mindenkit, aki az első 5 embert. Egyébként nézzétek ki vagyok én. Anyád. Ez vagyok én, engem is ezérjetek be. 24-es A nevem az a VD40-re fog hasonlítani. Ő a favorite karakterem. Hirtelen átváltoztatja. A current rankom az bronz 1, de egyébként meg gold 1 voltam a highest-be. 90 duo, victory 308 szóró. És nem. Szóró. És ma is a FIFA. És ott van 585. Salah, itt van ember. Az én vagyok. Na itt van meg is a FIFA, kis laza FIFA. Hoppá, egy kis laza csenek, tudod, minden. Aha. Az úgy szép eddig, szexi. Onyád. Szexi, melyikkel Ebbe a klubba tudok. Y, Szóval meghoztuk a tudat. Jó, most nem érdekel, mert fifázok. Ez a best game ever. In the world. Na, visszatértem, és egy klubba fogok csatlakozni, aminek az a neve, hogy Onyádék. Ja. És a FIFA 21 de már szép, a grafikák legalább. Ma bocsánat, hogyha nem tét rá a YouTube, akkor szeretem őket. X nem fog. Best Team per Szeva, meghoztuk a tudat per 320k. Hallod? Csak 10 000 kupa fölött lehet belépni. Hallod? Csak 10 000 kupa fölött lehet belépni. És én 10.500 van. Ja, mert csávot felpusoltam. Nem is igaz. De felpusoltam neki. De ő nem is lehet benne a klubba. Gyerekek, ő nem lehet benne a klubba. Mert csak 7000 kupája van.
És 10.000 kupa kell. Hát de nem hiszem el, eladja a labdát ez a nyomorék. Na sziasztok!